Akár súlyos tüdőgyulladást is lehet kapni, ha valaki nem tisztítja rendszeresen a légkondicionáló berendezést otthon vagy a kocsiban. A szakértő szerint évente fertőtleníteni kell a klímákat, de sokaknak ez már csak a kánikula beköszöntével jut eszébe. Tegnap óta van érvényben másodfokú hőségriasztás az országban. Az előrejelzések szerint vasárnap lesz a legmelegebb. 35 fokot mutatott a hőmérő, délután fél egykor Budapesten a Városligetnél. A legtöbben az árnyékba húzódtak, de akadtak olyanok, akik a legnagyobb melegben is sportoltak a szabad ég alatt. Nekünk brazilok ez nem annyira nehéz, nem. Már megszoktunk, és hála Isten, hogy jó a nyár, és jó meleg van, még van víz, meg barátaim, és akkor ez jó. Lócsoló autó járja a főváros utcáit. A főutakon és a tömegközlekedési útvonalakon éjszaka, a kisebb utcákban ilyenkor napközben öntözik a tűzforró aszfaltot. Tudni kell, hogy 50-60 fokra is képes az aszfalt felhevülni, és úgy működik, mint egy hősugárzó, ilyenkor pedig a hőfokszabályozó szerepét azok a locsoló autók töltik be, amelyeket csatasorba állítunk. Ma reggel például közel 2 tucat autót indítottunk útjára. A klímaszerelőhöz érkezik Tóth Ferenc, az utolsó pillanatban döntött úgy, hogy kitisztítatja autója hűtőberendezését. Normális esetben nem szoktam elhúzni, évente egyszer elviszem, de most valahogy úgy adódott, hogy mennénk esetleg kirándulni Magyarországon hosszabb utakra, és akkor előtte eszembe jutott, hogy most már igazán meleg van, úgyhogy nem ártana, hogyha kitisztítatnám. Ez a nagy gép ózont juttat a klímaberendezésbe, ez fertőtleníti a rendszert. A klímaszerelő szerint sokan várnak a légkondicionálók tisztításával a kánikuláig. Mindenki az utolsó percre hagyja. Főleg jön a hétvége, így aztán végképp. Tehát mindenkinek most kell, amikor már indulnának nyaralni, és érzik, hogy meleg van. Az Országos Környezetegészségügyi Intézet főorvosa azt mondta híradónknak, mindegy, hogy otthoni, irodai vagy autóba szerelt klíma, muszáj évente tisztítani, mert veszélyes lehet. Erre azért van szükség, mert a berendezésben esetleg pangó folyadék lehet, abban pedig baktériumok, gombák és egyéb kórokozók telepedhetnek be, és amikor bekapcsoljuk, akkor a finom vízfermenttel együtt ezek a kórokozók bekerülnek a légtérbe, és könnyen belélegezhetjük. Itt elsősorban a legnagyobb veszély a legionella fertőzés, amely nagyon súlyos tüdőgyulladás. A légkondicionálókra még szükség lehet a következő napokban. A hétvégén igazi kánikula lesz, vasárnap akár 36 fokos csúcshőmérséklettel. Ilyenkor sok éves átlagban 30 fok alatt alakul a legmagasabb hőmérséklet, de teljesen normális a 30 fok feletti, és egyébként átmenetileg akár a 20 fok alatti maximum hőmérséklet is ebben az időszakban, hiszen a hűvösebb, csapadékos júniusok és a kánikuláknak az átlagából jön végül is össze a sok éves átlag. Hétfőn egy hideg front miatt több mint 10 fokot is esett a hőmérséklet.